Na hellóztok, én Ellen vagyok, és ez egy újabb videó lenne, amiben igazából egy újabb sorozat, amiben redstone-os építményeket fogok csinálni. Túlélőben megvalósíthatót. Az első, az egy pisztonajtó lesz, egy 3x3-as, és lehet, hogy az előző csatornámon volt, de nem baj. A csatim linkje valahol a leírásban. És akkor kezdjük is el. Először is rakjunk le 2 pisztont. Jó, és fontos, hogy alatt is legyen egyébként blokk. Mármint ebben a teljes alapos világban a földben nem éri meg megépíteni. Vagy esetleg common blokkal, de mindegy. Jó, rakjunk le egy repeatert. Redstone rá egy kar. De egy fákja. Csináljunk valamilyen blokkból egy L-alakot, rakjunk ide egy redstone-t, fákja, redstone, és egy hármat kattintsunk a repeaterre. Ez még nem maga a szerkezet, de nagyjából már elkezdtük. Kell egy ilyen és egy ilyen, talán nem ilyen. Ups, ezt nem akartam. Nem ez így. Nem, hogy volt? Várjatok már. Így. Igen, az egyik volt itt, a másik meg nem úgy. Ez meg itt. Nem tudom, nekem most követ toljon ki, akkor csinálunk egy ilyen alakzatot. És így már is kitolja az első kettőt, csak még nem húzza vissza. Na, a visszahúzó része az úgy néz ki, hogy így. Nem, ide. Na, ide. Blokk. Vagy na, redstone. Fontos, hogy 3-at kattintsunk rá, és redstone. És így most már vissza is húzza szépen. Jó. Utána rakjuk be a 2 oldalsó pisztont. Jó. Rakjunk rá egy blokkot. Mondjuk ide is stone kéne. Jó. És redstone block, vagy redstone torch block, ez így. Nézzük meg eddig. Hát eddig működik. Hogy ilyen az oda, így. Ja nem, megye hátrébb. Így. Minden blokk. És elfelejtettem berakni. Ide a pisztonokat. Ezek tolják ugye fentről le. Jaj. De rakjunk le 3 repeatert. Már én pontosabban 4-et. De ne kattintsunk ide 1-et, ide 2-t, ide is 2-t. Ezt kössük be. És fontos, hogy ilyen alakzat legyen, mert máshogy nem működik. Jaj. Ott egy csirke. Jó, és ennyi igazából. Jep, még nem raktam be ide a blokkokat. De igazából ennyi. Szóval lehet vele kibejárkálni. Hát ugye még meg lehet csinálni ezt a részt. Meg a másik oldalon is. Szerintem igazából elég hasznos lehet például,
hogyha szeretünk Survivor-ben pályákat építeni, mert én nagyon szeretek úgy pályát építeni. Ja igen, hogyha így nem jó, akkor lehet olyat is csinálni, hogy egyel arrébb rakjuk, és igazából ennyi. Viszont ne húzogassuk így, mint az őrült, mert nézzétek meg. És így ez lesz belőle. Ilyenkor ezt úgy lehet kijavítani, hogy ezt kiütjük, visszarakjuk oda a blokkot. Azt a pisztont kiütjük, azt ide visszarakjuk, kiütjük és visszarakjuk. És működik is. Hogyha esetleg annyi lesz, hogy ezt eltolja, akkor annyi, hogy onnan kiütjük a blokkot és visszarakjuk a reston, és igazából ennyi. Könnyen megvalósítható, pontosan, mondom, hány piszton? 1, 2, jó mindegy, majd megszámoljátok. A videó leírásában majd ott lesz. Na, szerintem akkor ennyi is lett volna ez a videó. Én Ánem voltam. Sziasztok!